Szép jó napot kívánok! Üdvözlöm a kedves nézőket innen a Székelyvalsági Gasztrópontból. Szeretném nektek bemutatni a húsvéti előkészületeinket, az ételeinket. Tartsatok velem pár órába és nézzétek meg, hogy mi hogy készülünk a húsvétra. A húsvét nekünk a bárányról szól, de amíg a férjem levágja a bárányt, addig én oda fogok készíteni egy kakast húslevesnek. És mutatom. Benne van már a petrezselyem. Karalábé helyett én mindig káposztát teszek, zöld paprikát, murkot, sárgarépát, ki hogy mondja, fokhagymát, és a sárga hagymát én mindig megmosom, és héjastól teszem bele. Ezzel ennyi is, feltöltöm hideg vízzel, és oda teszem főni. Szép lassan, hadd gyöngyözzön. Megszúrjuk, nyúzzuk meg, vessük ki a balit, elhasítsuk, majd daraboljuk össze. Utána jön a sütés, főzés. Hát a belsőségből is szokták készíteni. A mája meg a lássam ilyesmi a belsőség. Valamikor régebben gyűjtötték, elvitték, hogy le lehetett adni, de most már nincs értéke. Még a bornyúbőr sem kéne. Valamikor jártak, házon szedték össze ilyenkor a húsvét. Bárányba ülök, mindenfélit. Még a nyúlbőrt is elvitték, de most már nem tudom. Nem kell senkinek. Mindig húsvétkor bárány. Ugyan, mint karácsonykor a disznó. Itt legalábbis nálunk ez van. Mindig húsvétkor bárányvágás.
Hát ezt ugye általában nagy szombat. Az asztalra az húsvét napja. Húsvét első napja. Ugye már vasárnap. Mindig vasárnap a húsvét napja. Akkor kerül asztalra a bárány. Hát a nagysága szerint. Hány kiló. Már kisebb, azt már nem nagyon érdemes levágni. Mert mindig a bárányfál itt elveszik. Így élősúlyban. Ez most volt 32 kilós. Meg leveszik, nem tudom, 15 hamar. 15-16. Ami elhasználható. Hát húsvétra a húslevessel készülünk, a rántott báránypuliszkával, ami nálunk legalábbis valságra jellemző, hogy mindig húsvét reggelén a bárány tokánynak mondják puliszkával. Majd fog lenni a bárányflekken krumplisalátával és a sütemények. Mint látjátok, a férjem előkészítette nekem a bárányhúst, szépen apróra vágta, amiből a tokány készül, és ide pedig a flekken szeleteket, ezekből a flekken csissük majd a krumplisaláta mellé. Most először oda fogom készíteni a báránytokánt. Tartsatok velem! Ennek a pörkölt alapja van. Jó sok hagymát. Jó sok fehér hagymát, piros és sárga paprikát vágok az alapjába. Semmiféle fűszerkeveréket nem adagolunk majd a tokányhoz, csak a paprika, a só meg a bors. Ezt is mondják, a hányház annyi szokás. Biztosan vannak olyanok, akik nem így csinálják, de ezt mi így szoktuk.
most jön a paprika, de ezek előre meg voltak mosva, tisztítva. Ez jól is mutat, ez a piros paprika, kápia, ki hogy hívja, és jó ízt is ad az egész tokánynak. Megdísztelődtek a zöldségek, most megy bele a piros paprika. Mi a frissen vágott húst sosem mossuk meg, ezt mindig így, ahogy össze van darabolva, így tesszük bele. Ebbe az oldalos rész van inkább ott benne, meg a gerinc. Nem töltünk sok vizet alája, mert úgy is enged. Sóztuk, majd a vége felé fogjuk borsozni. Amikor már majdnem kész. Egy pici olajat. És befűszerezem a flekkenszeleteket. Ez só és bors van összevegyítve, tehát ennek ez lesz a fűszere. Gyönyörű szép hús. Nem mindenki szereti a bárányhúst, mással ellentétben mi nagyon szeretjük, szívesen fogyasszuk. Igazi csemegének számít.
De nem csak húsvétkor, hanem egész évben. Oda helyezzük sülni. Most belekavarunk ebbe, megnézzük, hogy fől. Kár, hogy a nézők nem érzik az illatát. Visszafödjük, hadd földögéljen. Elérkeztünk a tojásfestés pillanatához. Nálunk a tojásfestés mindig hagymahéjjal történik. Sárga és piros hagyma. Ebbe fogjuk megfesteni a tojásokat. Növényekkel díszítjük, virágszárakkal. Belehelyezzük a tojást. Megpróbálok egy szimpatikus levélkét kiválasztani. Amit ráhelyezünk így a tojásra. Jó, szorosra megcsavarjuk, ez így néz ki. Így. Jöhet a következő, innen fogom venni, mert ez olyan szép. Mindig hagyományosan a hagymahéj, mi nem használunk tojásfestőporokat. Szerintem ezzel szebb lesz, na meg egészséges, nem viszünk be ilyen-olyan dolgokat a szervezetbe. Én most oda teszem fölni. Ide majd szép szín fog váltani. Bízunk benne, hogy szép fog lenni.
Elkészült a húsleves, ezt most szépen leszűrjük, és jön a befőzés, ami kimondottan csak házi laskával, házi tésztával fog megtörténni. Egy nénivel csináltatom a házi tésztát, látni, hogy milyen gyönyörű, szép sárga, majd mikor kezd lobbanni. Én belefőzöm, sokan nem főzik belé, én belé szoktam. Na, elkészült a szép sárga húsleves. Ebbe általában bele szoktam tenni a tyúknak a mellét, mert az egy szárazabb hús, és így a levesbe itt nálunk jobban szeretik. Na most elérkezett a puliszkafőzés pillanata, ami majd megy a báránytokányhoz. Ezt ilyen öntvényüstbe szoktuk főzni. Szoktuk mondani, addig főzzük, amíg fokhagymaszagja lesz. Visszatértem, kedves nézők, befejeződött a főzés. Mi ezekkel az ételekkel várunk szeretettel egy kis kóstolóra. Kívánok áldott húsvétot minden kedves nézőnek. Isten áldjon! Ha nem szeretnélek, fel sem keresnélek, ezt a sáros, köves utcát nem taposnám, érted? Kérdezd meg a muskát, lili virágot, hány szép éjszakát töltöttem el nálad. Jaj, de magas ég, a csillagos ég, babám, szeretsz-e még? Jaj, de magas ég, a csillagos ég, Babám, szeretsz-e még? 2 út van előttem, de melyiken
Egyik-től búcsúzom, piros pünkösd napján, a másiktól a barától elbúcsúzom. Kinyílott az aranyeső, én voltam a legelső. Mikor a reggel, locsolkodni kell fel. Minden szőke barna lány, mint a piros tulipán. Virulva viruljon, rózsapermet hújjon, íme itt a körni, szabad elocsolni. Jézus dicsértessék! Itt a húsvét eljött végre, a szép lányok örövére, mert a lányok szép virágok, illatos víz illik rájuk. Locsolni jöttem, nem titkolom, szép szokás, ez úgy gondolom. Múljon vizemtől a téli álom, bizony én csak ezt kívánom. Jézus dicsértessék, szabad elocsolni. Szabad. Eljött a szép húsvét reggele, feltámadásunk édes ünnepe. Ünneplő ruhákba öltöznek a fák, pattognak a rügyek, svirit a virág. A harangzúgása hirdet ünnepet, egy kis madár dalol a zöld réteg felett. Tündérország rózsái köz gyöngyharmatot szedtem, akit azzal meglocsolok, megáldja az Isten. Az illatos rózsavíztől megnőnek a lányok, zsebeimbe beleférnek a piros tojások. Jézus dicsértessék, szabad elocsolni. Szabad. Egy szép házban nyitottam, ne felejtsd, találtam. Nem hagyhatom elvenni, meg szabad elocsolni. Jézus dicsértessék. Mindörökké amen. Korán reggel útla keltem, szenem ittam, szenem ettem, taliznya húzza a vállam, térgyik kapott már a lábam. Bejártam a félvilágot, láttam sok-sok szép világot. A legszebben azt találtam, öntözem alig várom, szabad elocolni. Szabad! Eljött a szép húsvét reggele, feltámadásunk édes ünnepe. Ünneplő ruhába öltöztek a fák, pattog a rügy, s virít a virág. A harangzúgása hirdet ünnepet, egy kis madár dalol a zöld réteg felett. Tündérország rózsái közt gyöngyharmatot szedtem, akit azzal meglocsolok, megáldja az Isten. Az illatos rózsavíztől megnőnek a lányok, a Szentlélek áldása szájon tirejátok. Jézus dicsértessék. Mindörökké. Rózsa, rózsa, virágszál, szállószélben nyíladozzál, napsütésben viruljál. Megöntözlek hát titeket, húsvétnak ünnepén, szabad elocsolni. Szabad.